Na sziasztok! Day 2. Végre eljött az én időm. Péntek reggel van, és megjöttem a Somogyi rezidenciára. Már csak várom, hogy felkeljen a fiú. Déd már ott vagy? Emelődik az autó, de gondoltam, csinálunk egy tesztet először a originál kipuval. Azt hittem el se indul. Szóval jelenlegi hangja melegen, ami szerintem kifúj azért egy-két helyen. Ja, valamit ez is le lesz véve a büdös picsába. Csak az, hogy le kell vésnünk amúgy ezt a izét, vagy nem tudom, le kell flexelni a gecibe azt a ködlámpát. Mert úgy egyben vannak rohadva a csavarok. Úgyhogy ja, baseline. Nos, már csak azért is, hogy ne menjen könnyen minden. A katalizátor tőcsavar az úgy off. Valamint most vettem észre, hogy hiányzik egy csavar a váltomból. What the fuck? És elég friss elhagyásnak tűnik, mert még nincs be van rohadva az egész, szóval nem értem, hogy ez így hogy lehet elhagyni random váltócsavart. Jó, tovább nem mutogatom a dolgot, mert ez így csúnya. Japános mémek incoming. Nos, originál kipufogó eltávolítva. Ez a Kókány City konkrétan. És a hangjáról ne is beszéljünk. Na most pont nem hallatszik, de ebbe itt van valami olyan, ami nem kéne. Ja, meg levettem ugye a merevítőket. Az csak felületi rozsdó rajta, nyugalom. Katalizátor fújó állapot, csak nem tudom, hogy lesz ide felcsavarva a másik kipu. De rakjuk fel, csináljuk meg! Ködlámpát eltávolítottuk, az buzis. Köd nem működött, Ja, hát mivel még nem láttad, ezért gondoltam. Nem kell festeni. Halló? Ez már se tutu. Így dobja a lángokat majd. Ja, nem belőtt ez a katalizátor. Tök jó lenne. Csak... Jó, majd az is ki lesz véve. Majd leteszteljük, hogy mi hogyan szól. Jó, mert ez hangtompító gyárnak, vagy? Ezek kicsavarod és akkor kijön, ja. Hát azt kiszedjük. Hát majd ki. Kiszedjük azt. Nem sok lötyögő helye van. Hát onnan nem tudod, nincs olyan. Az, hogy ekkorát mozduljon oda irányba, úgy, hogy még ez is így van tart. Akkor összecsavarás. Killer shouted, and Frank tried to stop the bank. Lost about what a rolling cost. Guzzle his drink and stag it off. He's a big wheel, used to slang krill. Now he own the hill. Couldn't take losing his cash, and I could feel something in the air. Yeah, Frank returned Pierre, a gunslinger who niggas hadn't seen in a year. I usually be holding, especially this type of weekend, and everyone except for me has started reaching. They had gats in each other's faces, with kids and grandmothers around. Frank's only concern was his papers. My man Killer let off. Half of them fake niggas jet off. Police blitz quick, waiting for that to set off. Running the static, it got me mad cause they a bunch of faggots. Starting shit in my hood, I can't have it, yo high.
Get the 40 Cali stainless. Jake is still out, let's make it real and still make them niggas famous. Sit behind trees and fatigues and squeeze. Dodge and weave, hearing Jake retaliating. And Wiz was up the alley waiting, we breeze. Jump in the ride, heard Pierre died. Eternal bleeding inside, and ain't been back since 95. Shootouts are similar to Wild West. On broad daylight, face to face without a vest. You know the episodes, thugs, camouflage, and spectacles. Please God. Hát ilyen volt. Hát ez így fújt ki. Ez szar. Igen? Hát jött ki valamennyi dolog. Állíts, levegyük ki. De azért változott. Hát az jó. Vártam a valami csattot. Miért esik a hó? Mi a keci? Nice. Nos, nem sok videó készült, már eléggé sürget minket az idő. De közben készült egy plusz 20 BMW-re. Egy Opel, mi a faszomról? Omega-ról. Elég könnyű felheftőni, van bőven hely. Valamint az autójárt futóművesnél, ami hát nem sikerült. A futóművezés ugyanis annyira el van tekeredve a kaszni, de hát ezt ugye sejtettük, hogy... És hát ki is mértük ugye, hogy nem valami faszal dolog. De ja, az én autóm elkészült, arról csináltunk egy-két videót. Arról is ugye, azon is állítottunk egy kis futóművet. Már mennyit lehet. Aztán ja. Gumizgatunk kicsit, megcsináljuk ezt a ventit. Aztán még mit kell csinálni? Aztán kész. Holnap pályanap. Mármint mi történt? Ripli.